ünnepelünk itt ma, ebben a galériában. Biciklizni a legnagyobb és legszórakoztatóbb dolog mostanában a városban. A szállításokat 2 éve csináljuk, és ott látható a csapat, Linda, Gázi és én. Kutatom.com-nak nagyon köszönjük, hogy ez létrejött. A Hajdú Andrisnak nagyon köszönjük, hogy ilyen állati jó képeket csinál. És az összes embernek nagyon köszönjük, akik belemosolyogtak a kamerában. Szeretnénk volna egy olyan vlogot csinálni, ahol megmutatjuk, hogy Vitkászi miért jó, és hogy miért egy ilyen tök egyszerű és tök élvezetes dolog eljutni A-ból B-be. Nem a kerékpár hoz létre közösséget, hanem a szabadság. A kerékpár a médium nagyon fontos, és lehet látni a kötődést. Gazdálkodni,